Az épület ez a századfordulón épült, 1902 és 5 között. És 3 év alatt fölhúzták? Így van, 3 év alatt. Az volt az elgondolás, hogy kell egy olyan épület, ami nagyon reprezentatív, és a feladatnak, illetve a küldetésnek is megfelel. Azt mondja, hogy 1905-re elkészült az épület, de ez még Osztrák-Magyar Bank volt. Ez Osztrák-Magyar Bank volt, és 1924-ben vált Magyar Nemzeti Banká ez az intézmény. Hóhó, közben itt nézek körül, ezek rótmiksa üvegablakok? Úgy van, ezek eredeti rótmiksa olomüvegablakok. A Rótmiksa Múzeumnak az igazgatója többször volt már itt nyílt napokon. Nagy-nagy meghatódottsággal sétál itt körbe-körbe a folyosókon, mert azt mondja, hogy ilyen mennyiségben eredeti rótmiksa olomüvegablak nincs máshol. Hogy úszta meg a II. Világháborút az ablakzat? Hát, hogyha hihetünk a szájhagyományoknak, akkor ezeket az ablakokat az itt dolgozó tisztviselők kiemelték a keretből, becsomagolták és elrejtették. Az első emeletnek az előcsarnokában mindig is a bankügyletek emelete volt. Alpár Ignác, amikor megtervezte ezt az épületet, arra törekedett, hogy a bank funkcióját tökéletesen ellássa. A földszinten volt a pénzfogadó tér. Itt, hogyha a tárgyalásokat szerettek volna folytatni, elvonultak az irodákba. Egyel följebb, ott van az az emelet, ami a vezetőség emelete volt, ők ott dolgoztak, ott tárgyaltak, és egyel följebb pedig volt az az emelet, ahol a tisztviselőknek a lakásai voltak. Ezek hányan laktak itt? 30-valahány lakás volt eredetileg, de ezt az 1930-as évek második felében megszüntették ezeket a lakásokat. És hol lakott a bankigazgató, a legnagyobb lakásban? Nem, a bankigazgató nem lakott itt. A bankigazgató házon kívül lakott. Maroti Géza, aki egy nagyon fontos ember itt a belső kialakításban. Ezek a búzakalászos motívumok, hogyha körülnéznek, akkor láthatják, hogy a búzakalász motívum az mindenhol megtalálható. A lámpákon, a lépcsőindító korlátokon, a stukkódíszeken, a faragott ajtó. Tényleg mindenhol. Minden emeletnek van egyébként egy-egy fő növényi motivuma. Itt írisz van, illetve bogáncs van, a következő emeleten pedig a vadgesztenye lesz a fő motivum. Megérkeztünk a nagy tanácsterembe, ahogy említettem, ez az egyik legfontosabb termünk. Hol ül a monetáris tanács? Ugye nincsenek annyian, ahány szék van itt? Így van, hát itt a szélén meg a két oldalán ki vannak hagyva, de az az oldal az az elnök, az alelnök oldala, itt pedig a monetáris tanács többi tagja ül. Jól látható, hogy sokkal jobban díszített, mint bármelyik más termünk. Az oszlopfők csigái között itt angol szecessziós rózsákat láthatunk, illetve körbe a bordűrön, a festett mennyezeti felületeken mindenhol visszaköszönnek ezek a gyönyörű, aprólékosan kidolgozott rózsák. Amit még itt szívesen megmutatnak, ezek az több mint 100 éves velencei tükrök, Kisfaludi Strobl Zsigmond kispasztikák, és itt ebben a sarokban itt Markó Béla alkotása, a tervező maga Alpár Ignác, aki egyébként Sökl Ignác néven született. A papája az egy asztalos mester volt, és Budapesten egy hatalmas nagy gyártelepet működtetett, több mint 100 munkással. Volt 7 testvére, az egyik testvérének a kovácsolt vas alkotásait majd láthatjuk az épületben. Nagyon rossz tanuló volt, de 18 évesen kőműves inasként végzett, és utána elment Hausmann Alajos irodájába. Ott egy kicsit rajzolgatott, aztán utána inkább elment még egy kicsit tanulni Berlinbe, a kor leghíresebb építész akadémiájára, ott végzett, közben bejárta Európát. Az első pillanattól kezdve mindent pályázott, és volt, hogy több pályázatot is beadott, és az is előfordult, hogy az első és a második helyet is ő nyerte meg. Ugye, ahogy említettem, volt több testvére, 7, és ebből az egyik Alpár Ede volt, aki ezt a gyönyörűséges kovácsolt vaskorlátot készítette. A századforduló, ahogy azt már többször említettem, a szecesszió időszaka volt, és hát láthatjuk a stilizált tulipán motívumot, ami a magyar díszítőművészet egyik legfontosabb motívuma. Az íriszeket is láthatjuk, ezeket az indázó szőlő kacsokat, amelyek mind-mind a játékosság, a szecesszió ismertető jele. Gyönyörű, mint egy csipke.